Sziasztok! Megnézzük azt, hogy a valaha szeretett kedves, és még valószínűleg most is valami kapcsolat van vele, ő iránta éreztek még valamit. Szóval, hogy mi van a valaha kedves személlyel, mi a helyzet vele, mit gondol, mit érez, esetleg veletek kapcsolatosan, hogyan áll hozzátok. Kezdjünk is neki. Szóval azt kérdezzük meg, hogy a korábbi szeretett személy az, akire gondoltok, ő vele mi a helyzet most? Mit tudhatunk meg az ő jelenlegi helyzetéről? Mi a helyzet az ő jelenlegi vagy életében? Mi az, amit megtudhatunk róla? Kijött a hamisság, a szerencsétlenség, a féltékenység, a halál és a tolvaj. Ez az ember mondjuk úgy, hogy még mindig az illúziók, a szerepek világában van. Nem tudom, miért mondom, hogy még mindig, de ott van. Talán azért, mert hogy itt van a halál lapja, és utána a tolvaj követi, tehát lehetett volna neki változnia. Meg lett volna a lehetősége arra, hogy ő változtasson ezeken a dolgokon, de nekem úgy tűnik, hogy ez nem élt ezzel a lehetőséggel, illetve nem él ezzel a lehetőséggel, hogyha mondjuk még nála most van ennek itt az ideje. És ezért mondtam, hogy még mindig ebben a szerepjátszós, megakadt félelmekkel, féltékenységgel, rossz dolgokkal teli szituációban van, mert bár adódik neki lehetőség, újra és újra jönnek ezek a lehetőségek, és nem hajlandó élni vele. Megkérdezzük akkor, hogy mit jelent itt ez a hamisság, kinek vagy minek hazudik, vagy mit jelent egyáltalán itt ez a hamisság, miben nyilvánul ez meg, ez a hamisság. Kijött az özvegyasszony, a pénz és a szeretett nő, és ebből nekem most tulajdonképpen két dolog jön, hogyha ti idősebbek vagytok, tehát idősebb korosztályhoz tartoztok, vagy érettebb gondolkodásúak vagytok, mondjuk mindez a szeretett személy, akkor lehetséges, hogy rólatok szól, és itt ez a hamisság azt jelenti, hogy ő elhazudja maga elől, hogy milyen mély szeretetet is érez irántatok. Tehát lenyomja magában az érzéseket, és az egójának él. Ha nem ez a helyzet, akkor lehetséges, hogy van az életében egy olyan személy, aki mondjuk a pénzt, a vagyont képviseli szemben az értékes nővel. Tehát, hogy két nő van az életében, az egyik az, aki a szeretett személye, a másik pedig egy valaki, akire ő, mint egy idősebb, anyatípusú valakire gondol. Tehát itt ez a két lehetőség van, és akkor megkérdezem, hogy mit jelent itt az ő helyzetében ez a szerencsétlenség, mire utal, mire vonatkozik itt ez a szerencsétlenség, miért van itt, kijött a gondolat és a remény. Hát nagyon sokat gondolkodik, és ugye itt az előbb az érzéseit éppen ezt mondtam, hogy elhazudja maga elől,
hogy milyen mélyen érez, és itt meg kijött a gondolat, hogy rengeteget gondolkodik, és rengeteget reménykedik, de a szerencsétlenséggel én úgy érzem, hogy az ő negatív gondolataival ezt mindjárt felül is írja, hatástalanítja az ő reménykedéseit. És mit jelent itt a féltékenység? Akkor még ezt kérdezem meg. Félelmet jelent? Veszteség, bosszúság és hűség. Igen. Félelmet jelent tulajdonképpen, attól való félelmet, hogy elveszti a hűséget ő vagy valaki más, tehát hogy itt a hűséggel az ő hűségével kapcsolatosan vagy az van, hogy elmondja, hogy nem volt hűséges, vagy az van, hogy emiatt veszekedések vannak, mert mondjuk ő vagy valaki nem hűséges, vagy fél, hogy így elveszíti ezt a hűségképet, vagy hűségről alkotott képet. Magáról, másról nem tudom, hogy éppen kiről, de itt valami ilyennel van kapcsolatban, hogy valakiről úgy gondolja, hogy hűséges, vagy ő magáról állítja, és akkor attól fél, hogy ez kiderül, és akkor lehull a lepel, és kiderül az igazság, és akkor itt megint vissza a hamissághoz visszakapcsolható, tehát, hogy ő nem akar őszintén szembenézni a valósággal. És a tolvajra kérnék még azt, hogy mit jelent itt. Kijött a bíró, a gyermek, az utazás és az özvegyember, szinte az, amit mondtam, tehát, hogy lehetősége lett volna, vagy lenne változtatni ezeken a dolgokon, de ő úgy dönt a bíróval, a gyermekkel, hogy azt az irányt változtatja, vagy választja, hogy a magányosságot. Ő a magányt választja, ő nem akar szembesülni a dolgaival, egyáltalán nem. Hát, ez az ő döntése, nem tudunk vele mit csinálni, de megnézzük, hogy egyébként mi gondolkodik. Egyébként gondolkodik-e vajon azon, hogy megváltoztatja ezt a hozzáállását, vagy mit csinál, vagy mit akar tulajdonképpen, úgyhogy most azt kérdezzük meg, hogy mi az, ami az ő fejében jár, mint gondolkodik ő. Milyen gondolatai vannak ennek a valaha szeretett személynek? Milyen gondolatai vannak ennek a korábban szeretett személynek? Milyen gondolatai vannak? Úgy általában véve, mint gondolkodik? Kijött a halál, az ajándék, a gondolat, a betegség és a remény, és amikor leraktam a halál kártyáját, akkor rögtön jött az információ, hogy itt most a halált jelenti. Tehát, hogy ő annyira nem akar dönteni, annyira nem mer beleállni a dolgaiba, hogy ő olyan mondat jött még társulásul, vagy társításképpen, hogy de jó lenne meghalni, tehát, hogy inkább azt választaná, csak ne kelljen döntenie. És nagyon is elképzelhető a többi lap alapján, hogy ő így gondolkodik, hiszen ugye középen ott van a gondolat, hogy rengeteget gondolkodik, már belebetegszik, annyit gondolkodik, csak a múltra néz, csak a múltat látja, és a reményeibe is belebetegszik. Tehát, hogy gyanítom, hogy ő nem abban reménykedik, hogy ő
majd lesz elég ereje és tud dönteni, hanem abban reménykedik, hogy valami nem kell döntenie. Tehát az ugye az elején a halál, a végén a remény, tehát hogy abban reménykedik, hogy megoldódnak a dolgok. De akkor megkérdezzük, hogy mit jelent itt az ajándék a gondolataiban. Mit jelent az ajándék a gondolataiban? Mit jelent az ajándék a gondolataiban? Kijött a veszteség és a szerencse, tehát úgy gondolja, hogy kapott ő egy ajándékot és elvesztette. Vele együtt elveszett a szerencséje, elveszett úgy minden. Tehát ő most úgy gondolja, hogy tényleg itt olyan helyzetben van, hogy már csak a halál az, ami őt megmentheti, hiszen mindent elveszített, amit ő szerencsének élt meg. Mit jelent itt a betegség? Megkérdezzük. Kijött a kevés pénz, az özvegyasszony és a pénz, pont úgy, mint az előbb. Ugye ott is, amikor rákérdeztem, úgy jött ki, hogy özvegyasszony, pénz és szerelmes nő. Tehát abba a gondolatba betegszik bele, hogy nincs a közelében ez a nő. Vagy, ugye ez az A-verzió, vagy a közelében van a nő, de nincs elég pénz ahhoz, hogy az igényeit kielégítse. Tehát kevés a pénz ahhoz, amennyivel ez az idősebb nő megelégedne. Ugye ott az előbb is 2 verzió volt, és itt most megint úgy érzem, hogy ketté kell bontani. És a reményei miről szólnak, a reményei, miben reménykedik ő. Miben reménykedik ő? Kijött a levél, a bosszúság, a lelkész, az utazás és az örvendezés. Hát egy olyan hírben reménykedik, ami az ő mély lelki bosszúságából kiragadná őt, és végre elvinné az örvendezés világába tulajdonképpen. Vagyis, hogy amit mondtam, tehát, hogy itt valami csoda történik, és akkor jön egy hír, és őt fölemelik, és akkor elviszik a csodákba. Tehát, hogy így itt nem arról van szó, hogy ő fogja magát, és akkor dönt, hogy ő bármit is tevőlegesen ehhez hozzátesz, hanem ezt mind fejbe lejátsza, és akkor egyszer csak ott találja magát az örvendezés kapujában. Igen. Szóval így érdekes gondolatmenete van ennek az exnek, úgyhogy lássuk, hogy mit érez ő, hogyha ilyen bonyolult az élethelyzete és bonyolultak a gondolatai, akkor milyen az érzelmi világa ennek a valaha szeretett személynek. Mi az érzelmi világa, milyen érzései vannak, úgy általában véve milyen érzések vannak ő benne. Milyen érzések vannak, mit tudhatunk meg az ő érzéseiről, milyen érzései vannak neki. Milyen érzései vannak neki. Kijött a veszteség, a hűség, a találkozás, vagy a látogatás, házasság és üzenet. És azt gondolja, hogy az ő hűsége, az ő kitartása igazából neki veszteséget okoz. Tehát azt okolja, az ő kitartását, az ő dolgait okolja azért, hogy ő most ilyen helyzetben van.
Az érzéseiben központi helyet foglal el egy találkozás, egy látogatás, és ott van benne egy tartós kapcsolat. Ha ő most abban él, akkor valószínűsítem, hogy arra vonatkozik. És itt az üzenettel a végén most én azt gondolnám, hogy igazából arra vonatkozna, hogyha ő ebben a kapcsolatban van, akkor abban kellene beszélni, vagy erről a tartós kapcsolatról kellene beszélni. Tehát ha benne van, akkor azért kellene róla beszélni, ha nincs tartós kapcsolatban, akkor egy tartós kapcsolatról kellene beszélnie, szeretne ezzel az üzenettel beszélni. Megkérdezem, hogy mit jelent itt a veszteség az ő érzelmeiben, mit érez ő veszteségként, vagy miért érzi ő ezt a veszteséget, miért érzi ezt a veszteséget. A halál, örvendezés, bíró és váratlan öröm. Mert eznél nekem most az jön így, hogy kihunyt az öröm az életében. Konkrétan a halál jött ki az örvendezésre, a bíró jött ki a váratlan örömre, tehát minden örömöt valamilyen lezárás megszüntet, és ezért nincsen már semmi az életében, csak veszteség van. Mit jelent itt a látogatás? Kijött a szerelem, az utazás és a lelkész. És mondtam, hogy ő nagyon vágyik valahova, valakivel találkozni, és itt a szerelmével szeretne találkozni, illetve az is elképzelhető, hogy álmában, lélekben ő újra és újra elmegy vagy elmegy erre a találkozásra, és újra megéli ezt a találkozást. A lelkészre még rákérek, hogy mit jelent itt ez a lelkész. Igen, kijött a kevés pénz, a kevés pénz és a katonatiszt, tehát hogy ez csak álmában történik meg. Tehát ez így valójában nem történik, de álmában ez megtörténik, hogy újra és újra átéli ezt a találkozás örömét azzal, akit ő szeret, aki az ő szerelmét birtokolja. És akkor mit jelent itt ez a házasság, lássuk. Erről mit tudhatunk meg, erről a házasságról? Mi ez itt? Kijött a szerencse, a bosszúság, a szerencsétlenség és a szerelmes nő. Érdekes mód, hogy ez a házasság, ez a kapcsolat, ez az elkötelezett, tartós kapcsolat, amire ő most itt, ami az érzelmeiben megjelenik, ez valamiképpen mégis szerencsésnek érzi, valamiképpen mégis jó. Mondjuk, ha ebben van, akkor érthető mondjuk, hogy a komfortzónáját jelenti, mert ezt megszokta, ott megkapja a szokásos dolgait, a kaját, az ágyat, az esti tévézést, mondjuk a sörét, tehát, hogy emiatt ő így szerencsésnek érzi, de egyébként nagyon dühös és nagyon szerencsétlennek érzi a szeretett nő miatt. Ki ez a szeretett nő? Rákérdezek, hát ha itt választ kapok. Hamisság és az özvegyember jött ki rá.
Talán ez az, akivel kapcsolatosan hazudik magának. És ugye az elsősorban kijött, hogy hazudik magának ezzel a szeretett nővel kapcsolatban, tehát aki az özvegy emberként hazudik magának. És akkor erre az üzenetre kérdeznék még rá, hogy mit jelent itt ez az üzenet az ő érzései között, milyen üzenet, vagy mire ez... Kijött a levél, az állandóság, az özvegyasszony és a szomorúság, és ő szeretne egy hírt kapni. Szeretne egy hírt kapni arról az özvegyasszonyról, vagy hát beszélni ezzel az özvegyasszonnyal, akiről ő azt érzi, vagy úgy feltételezi, hogy ez most nagyon szomorú. És ha ez a környezetében van ez az özvegyasszony személy, mint ahogy itt az elsőnél második variációként felhoztam, akkor tudja, hogy szomorú, és kellene beszélni vele. Tehát, mint amit mondtam, hogy 2 variáció van, hogy erről vagy ott házon belül beszélni, vagy valaki mással, attól függően, hogy kinél ez hogyan van valójában. Jó, akkor megkérdezzük még azt, hogy veletek kapcsolatban ő mit gondol? Gondol-e még rátok? És ha gondol rátok, akkor hogyan gondol rátok? Szóval a nézőre ez a valaha szeretett személye hogyan gondol? Mit gondol róla, ha rágondol? Milyen gondolatok járnak vele kapcsolatban a fejében? Mit gondol róla? Mit gondol a nézőről? Hát kijött a bosszúság, a ház, a hamisság, a gyermek és a szerencsétlenség. Egyes esetekben azt gondolom, hogy lehetett köztetek vita egy ingatlannal vagy a vagyonmegosztással kapcsolatosan. Más esetekben pedig az ő otthonában vannak a veszekedések veled kapcsolatosan, és erre gondol. És a hamisság és gyermeket én egybe érzem, tehát, hogy azt mutatja neked, hogy ő egy új irányt kezdett el, de valójában ez nem igaz. Tehát, hogy nem kezdett ő el semmit sem. Ez csak tiszta látszat. Ez komédia. Ez nem igaz. Elkezdett ő valamit, de az egyáltalán nem. Ha valahol gyermek érintett, akkor is ez a helyzet, hogy ezzel áltatja magát, hogy ő a gyermek miatt egy új irányt indított el, de igazából ezzel csak áltatja magát, meg téged, meg mindenki mást is. És itt van még a szerencsétlenség, tehát mivel érzi ezt, és gondol is arra, hogy ez egy rossz döntés volt, ez egy rossz irány volt, ez a gyermekkel, ez az új irány, ez az új kezdet, mert itt azóta aztán minden félrement, mindenfélre sikerült, semmi nem úgy sikerül, ahogy ő szeretné, tehát az egész olyan, mintha dőlne rá az egész világ. Tehát úgy érzi, hogy rádől minden. De megkérdezzük, hogy mit jelent a veled kapcsolatos gondolataiban ez a bosszúság. Erről tudhatunk-e meg valami bővebbet a veled kapcsolatos gondolataiban?
Hogyan? Kijött rá a halál, a pénz, a remény, és arra kérdeztem meg, hogy hogyan vagy miben reménykedik, és arra jött ki az ellenség, a katonatiszt és az ajándéklapja, és a bosszúság, a veled kapcsolatos bosszúságban nagyon megváltozott az ő reményei. Nagyon küzd azzal, hogy nagyon küzd magában azzal, hogy külön vagytok, de rengeteget gondol arra, hogy te milyen kincs vagy a számára. És ez okoz neki bosszúságot, ez okoz neki belső küzdelmet, és valójában ez okozza a problémáit. És a hamisságra kérnék szépen, mit még mit jelent a hamisság? Tolvaj, veszteség, bíró és hűség, és ez megint arra visszautal az előbbiekre, mert szinte ugyanolyan sorrendben jön ki, hogy elszalasztotta a lehetőséget, amiatt bosszús is, de valahol tudja is ezt magában, hogy elszalasztotta a lehetőséget, mert ő a hűség mellett döntött. Nem tudom, hogy ki felé volt ő hűséges, vagy ő kit gondol itt hűségként. Lehetséges, hogy így a gyermekkel van valamilyen kapcsolatban ez a döntés, de valahogy mélyen tudja, hogy ez nem igaz. Mármint az, hogy amit mondtam, tehát hogy ez egy látszat kifogás az, hogy egy új irányt kezdett. És akkor megkérdezem még a szerencsétlenséget, hogy arról mit tudhatunk. Kijött rá az örvendezés, a féltékenység, a betegség és az özvegyasszony. Hát olyan mélységes, mély félelmek gyötrik emiatt a nő miatt, hogy ő, már mint ez a nő, hogyan örvendezik, és miért? Még megkérdezem, hogy miért örül ez a nő? Mit gondol ő? Miért van benne ez a félelem? Kijött a lelkész és a házasság, és én azt gondolom, hogy azért érzi ezt a nagy szerencsétlenséget, mert nagyon-nagyon gyötri az a gondolat, az az érzés, az a gondolat, mert ugye a gondolatot kérdeztük itt még, hogy ez a özvegyasszonyt jelképező valaki, ez valahova elköteleződik, valahova mély, vagy máshova lelkileg is elköteleződik, és nagyon, nagyon fél ettől, hogy nem ő lesz az, hogy elveszti ezt az egyetlen lehetőséget, ezt az örvendezős lehetőséget. Én itt most nagyon ezt érzem belőle, hogy mélységes, mély félelmek gyötrik emiatt. Lehetséges, hogy te vagy az,
akit itt a lapok özvegyasszonyként jelölnek, mint ugye mint egyik verziót, ezt folyamatosan is meg is volt, tehát meg is, mint lehetőséget meg is tartottam, illetve ha másik verzióban, hogy a környezetében van valaki, aki egy kvázi anyaként funkcionál a környezetében, az ő környezetében, akkor amiatt vannak nagyon nagy félelmei, és éli meg szerencsétlenségként például ezeket a hétköznapi örömöket is, hogy ilyen nagyon, mint egy pók, most ez jön így a fejembe, hogy mint egy pók körbe hálózza, és most a Gyűrűk urának jutott eszembe, vagy annak a képe jött be, amikor a Frodót betekeri a póka a hálójába, és mint egy múmia fekszik így. Tehát, hogy most ez a kép jött ide ehhez. Tehát, hogy ő így érzi magát, hogyha erről van szó, hogy az ő környezetében van egy ilyen nő, akkor mint egy múmiát betokozta őt, betekerte őt, behálózta őt ez a özvegyasszony, aki az ő életét, és ettől ő hát nagyon-nagyon beteg. Tehát nem is tudom, hogy fejezzem ki ezt a félelemmel, tehát a beteges félelem, az, hogy mit kezd még vele. Rémület van benne ezzel kapcsolatban. Talán már látja, tehát az lehetséges, hogy itt ugye az elején ott van a halál, a pénz és a remény, tehát hogy lehet, hogy az megtörtént vele, hogy rálát most már az életére, hogy ha erről van szó, tehát abban a verzióban, hogyha ott van körülötte valaki, és ettől meg van rémülve, hogy mi történik vele. Jó, akkor megnézzük azt, hogy mit érez veled kapcsolatosan. Mi az, amit ő veled kapcsolatban érez? Milyen érzései vannak veled kapcsolatban? Milyen érzései vannak veled kapcsolatban? Milyen érzései vannak veled kapcsolatban? Arra kérünk szépen, hogy milyen érzései vannak veled kapcsolatban. Kijött a szomorúság, a betegség, a halál, az váratlan öröm és az örvendezés, és ez egy mély depressziót mutat számomra. Ugye a gondolatainál ott kijött a halálvágy is, tehát hogy ő olyan nagyon rosszul érzi magát, hogy időnként már eszébe jut ilyesmi is, tehát annyira mélyen maga alatt van, veled kapcsolatban van igazából maga alatt, mert az látszik itt. A halál itt jelenthet viszont egy változást, egy nagy átalakulást is, az pedig a gondolatai, veled kapcsolatos gondolatainál jött ki, hogy szerintem ő benne a reményeiben és a veled kapcsolatos dolgaival, ahogy rálát, vagy rád lát, vagy látja a kettőtök kapcsolatát, egy nagyon nagy változás történik benne, és az érzéseiben nagyon reménykedik egy váratlan fordulatban, egy hirtelen dologban, ami, hogy veled találkozhasson, örvendezhessen, de erre még mindjárt rákérdezünk, és megkérdezem itt, hogy mit tudhatunk meg itt erről a betegségről.
betegséggel kapcsolatosan milyen információt tudhatunk meg. Kijött a veszteség, a katonatiszt és az üzenet, és hogy a depresszió hiányolja, mert távolság van köztetek, valószínűleg beszélgetés se nagyon, de ez nagyon érezhető itt. És a halálra kérünk szépen még, hogy mit jelent itt a halál, mi változik veled kapcsolatban, mi az, ami változik benne veled kapcsolatban. Kijött az ajándék, a kevés pénz, a féltékenység, ellenség, pénz, bosszúság és remény, és ugye megint itt az ellenség a félelemmel együtt, tehát, hogy az ő kincsét, mint téged, az nincs az ő életében, de nagyon fél, és rengeteg önvád van benne veled kapcsolatosan, azzal kapcsolatosan is, hogy még reménykedik, a hozzád fűződő reményeivel is, szóval nagyon-nagyon-nagyon nagy küzdelmeket, belső küzdelmeket él meg ez az ember. Legyen az férfi vagy nő, teljesen mindegy. Jó. És akkor mi lenne a váratlan öröm? Erre még rákérdezek, hogy mi lenne az érzéseiben, a veled kapcsolatos érzéseiben ez a váratlan öröm. Hát talán csak nem az, hogy hamis lenne ez a szerelem. Abban az esetben, ha itt ő egy meglévő kapcsolatban van, akkor azt jelenteni számára a váratlan örömöt, hogyha ott lelepleződne abban a kapcsolatban, hogy ott minden érzés hamis, minden érzés csak látszatérzés, és veled találkozhatna. Ez jelentene számára örömet. Ez jelenteni számára a váratlan örömet, hogyha szerintem itt a háza, a te otthonodat, a te jelenlegi, vagy a közös otthonotokat jelenti, nem tudom miről, vagy kinél melyik igaz. Szóval, hogyha ott találkozhatnátok, ez jelenteni számára a valódi örömet. Jó, akkor látjuk, hogy ez az ember nagyon-nagyon-nagyon oda van, de azt is látjuk, hogy nem akar dönteni, nem akar felelősséget vállalni, csak sajnálgatja magát, dühös magára, hol így van, hol úgy van. Reggel jól vagyok, délben már rosszul érzem magam, mert meggondoltam magam. Ez a mérlegjegynek a alacsony szintű megélését jelöli. Például erről beszéltem az első videóban, amiben a tudatszintekről beszéltem, hogy amikor a szégyen,
állapotában vagyunk, akkor ez az a alacsony szintű megélése, és akkor ezek az energiák akkor így nyilvánulnak meg, hogy döntésképtelenek vagyunk, bizonytalanok vagyunk. Ha már kicsit magasabb a tudatszintünk, akkor már sokkal inkább a pozitív oldalát éljük meg egy-egy energiának, ami így körülöttünk van, mert akkor már képesek vagyunk meglátni a szépet is, és minél magasabb ez a tudatosságunk, minél magasabb a tudatszintünk, annál inkább képesek vagyunk mi több lehetőséget meglátni, annál inkább képesek vagyunk látni a szépet, és arra fókuszálunk már, és nem a rosszra, és a negatívra, és a lehúzóra. Tehát ezért van értelme annak, hogyha elkezdünk dolgozni, mert akkor így tudjuk magunkat kirángatni a kút fenekéről, a kút aljáról, és akkor ehhez adtam ugye néhány olyan tanácsot, hogy ha már végképp nem akartok úgy elmenni segítőhöz, akkor legalább úgy segítsetek magatokon, hogy ez így beinduljon az életetekben, mert aztán akkor elkezd ez a spirál fölfelé menni, csak el kell indítani. És akkor utána már elkezd ez fölmenni, hogyha csináljátok, és tulajdonképpen zenét hallgatni, vagy majd készítek egy videót arról, hogy az ének az mennyire nagyon, hogyha énekeltek, hogy az mennyire nagyon tudatszint emelő dolog. Persze nem mindegyik, mint a zenében sem, de az éneklés, vagy az ásványok, és ezért csinálom, hogyha már másképp nem akartuk, akkor a hétköznapi dolgaitokban azt lehet úgy tenni, hogy azért mégiscsak javuljon a helyzet, és akkor bennetek javul a rezgésszint, akkor kívül javul az élet körülöttetek, és minden sokkal-sokkal szebb lesz. Tudom, mert ezt végigcsináltam, és el nem mondhatom, hogy mennyire nagyon más életminőség ez, ahol most vagyok, mint ahol akkor voltam, amikor nagyon nem. De akkor most, miután megkevertem a lapokat, megnézzük azt, hogy ő benne létrejön ez a változás. Megtörténik-e vele ez a csoda, hogy felmeri vállalni végre az ő vágyát, a reményét? Ugye nagyon sokszor kijött az, hogy mit szeretne, de felmeri-e végre vállalni? Elkövetkezik-e a következő 1-2 hétben az, hogy ő vált? Ugye a lehetőség már többször kijött neki, most is ki fog szerintem, mert az energiák ezt támogatják. Vált-e? Mi lesz a következő 1-2 hétben? Ezt nézzük meg most. Mi várható a következő 1-2 hétben? Mi várható a következő 1-2 hétben nála? És ezt most így kérdeztem meg, de úgy látom, hogy teljesen mindegy, hogy kérdeztem volna meg, mert kijött az özvegyasszony, a szomorúság, az özvegyember, a hűség, az állandóság és a gyermeklapja, és azért mondom, mert nem változtat a magányosságán, nem változtat azon a kitartó, azon a helyzeten, amiben ő most benne van, ott megmutatkozik a kitartás, hogy az ott benne marad. Nem változik az sem, hogy szomorúság van, és szóval semmi változás nem mutatkozik meg, tehát teljesen mindegy, hogy kérdeztem volna. Azt még rákérdezek, hát ha itt megtudom végül, hogy ki ez az özvegyasszony, mit tudhatunk meg róla, ki ez az özvegyasszony, akivel kapcsolatban ez itten kijött. Ki ez az özvegyasszony? Ó! Szerencsétlenség, vágy és szerelem.
ezt most megtudtuk, hogy ez az özvegyasszony iránt ő mélységes, mély szerelmet, szenvedélyt, tüzet, lángolást érez, de hátat fordít mindennek. Micsoda erő lakozik ebben az emberben egyébként, és rossz irányra fordítja. Egyértelműen maga ellen is, mindenki ellen is meg van győződve arról, hogy ez a helyes. Na, ez az, amikor a hitrendszerek működnek. Ésszel, érzéssel, mindennel tudja, hogy hol van az ő helye, hol van az ő boldogsága, de valami, ez ami a hűséget szimbolizálja itt, ez a valami őt arra készteti, hogy ő magányosan, szomorúan élje le az életét, mert ő azt gondolja, hogy. És ez a hitrendszer, ez az, amit meg lehet, és célszerű megváltoztatni, mert a következő 20 évünk erről fog szólni, a Plutó vízöntőben, hogy a hithez, az élethez való hozzáállásunkat fogja teljesen kiforgítani a sarkából. És ha tetszik, ha nem, ahogy a francia forradalmat megfordította a világot vele, ez most hasonlóan megtörténik. Még nem tudjuk hogyan, de nem kérek rá. Ez annyira egyértelmű, hogy itt nem történik semmi, csak ő vágyakozik. Hogy most a gyermekkel mit akar, nem történik semmi. A nagyon nyomatékosító itt az állandósága, a hűséggel és az özvegyemberrel középen, tehát, hogy ő nem fog változtatni semmit sem. Újra és újra elengedi a lehetőséget az életében. Hát, ha úgy van megírva a sorsában, akkor nem fogja tudni elkerülni ezt a változást, ha viszont megengedőként van benne a sorsában, tehát, hogy dönthet róla, akkor így élheti le egész életét. Ezt nem tudhatjuk, de köszönöm szépen, hogy itt voltál, megnézted. Köszönöm, ha lájkolsz, feliratkozol, megírod, hogy mi a véleményed, vagy ez hogyan érint titeket, vagy téged. Ha segíthetek bármi tanáccsal, vagy esetleg személyes konzultációval, akkor a leírásban megtalálod az elérhetőséget, és készítem ezeket a videókat, mert ha mégsem, akkor talán azt meghallgatjátok, és talán valami keveset segít nektek is, mert nagyon-nagyon szép dologtól mondtok rá. Legalábbis én teljesen így gondolom, ez a megtapasztalásom most. Úgyhogy nagyon köszönöm mindenkinek a figyelmet, és mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!